Ja, Istenem. Tolni kell, tudod? Nem szabad soha feledni, mindig előre, sose hátra, jó? Hát ez alapmentalitás, tudod. Tudom. És ez itt kezdődik, tudod? Igen. Itt kezdődik. Jó volt, nagyon jót toltunk. Jó volt. Ahogy megbeszéltük, úgy volt. Jót énekeltünk, és nem az, hogy te bármilyen szinten háttérbe lettél, olyat énekeltél, hogy így sírtam. Minden oké lesz. Remélem. Nagyot kell buliznunk. Majd eljössz hozzánk vacsizni, már megbeszéltem a gyerekekkel nálunk. Várnak téged, azt mondja a kislány. Tudom a nevét, Anita. Úgyhogy jönnöd kell hozzánk egy jó kajára. Jó van, drágám. Ígérd meg, hogy ugyanúgy tartjuk a kapcsolatot. Mindenféleképpen, hát én azzal mondom, hogy ez nem rajtam múlik, de szerintem rajtad sem. Úgyhogy ez teljesen működőképes. Olyan csoda vagy, olyat énekeltél, hallod? Megmondom az igazat. Annál a résznél, amikor így fölmentél, tudod, így a végén. Mondom, ezzel hogy tartsam? Ezzel hogy tartsam, hogy... Nem éreztem végig egyébként az elején se tudom, hogy most ritmusban maradtam, vagy nem maradt. Nem tudom, hogy pontosan mi történt, megmondom ezt, hogy nem tudom felidézni, mert valami elment. Ott a színpadon. De nem, tényleg, tehát megvolt a fejemben, megvoltak a konkrét dolgok, amit kivitelezni akartam, és ez számomra csak a felvételről fog kiderülni, hogy ez sikerült-e, vagy nem. Nem tudom, tényleg nem tudom. Nem tudom, de egyöntetű volt, tehát biztos, hogy ennek odafentről is így kellett lennie, de hát meglátjuk, hogyan tovább.